Sziasztok! Köszönöm mindenkit, Marci vagyok a szülött korától, és Mental Ghetto az Attila, szintén a szülött korától. Meg a Mental Ghetto csatornától. Igen, ők forgatnak, szóval több szempontból megnézhetik a videókat. Mi a fasz ez a videó? Oda Szóval, dobjál be ide itt- valamit. mit tudom én, mondjuk egy... mit dobjak be, bazd meg? Oké, egy tollat. És most mi van? Semmi. De rakok létrát, és ide majd mindig följössz. De minek? Ezt majd megtudod. Most menj le. Na, ismered a hölcsér? Te. Láda. Jaj, tölts! De az a baj, hogy nem tudom, hogy itt nem. Akkor mász föl. Na tehát itt vagyunk a T-kötőjel Warp Szerón, ez egy nagyon jó szeró, és itt az én csodálatos telkem, amit az előző részben építettem. Ez pedig Mental Ghetto háza, aki beköltözött mellé. Majd még valami esztétikai változásokat csinálunk. Na most gyere le. Dobjál be valami cuccot és gyere le. Mondjuk egy tollat. Ja, mondjuk egy tollat. Abba dob bele. Lemegyek. És menj le. Attila valami kütyümügyűn. Itt egy toll, tök jó. Kísérletezik, de nem tudom, miért kell mélyre csinálni ezt a szart. Na mindegy. Az mellékes. Na, hát akkor ágyat craftolok szerintem. Kraftolj, én meg Az a díszítem. baj, hogy nem tudom. Tudjátok, én nagyon-nagyon... Hoppá. Deszka kell, ugye, az ágyhoz, ja, gondolom. Tudjátok, én nagyon kezdő Minecraftos vagyok, még csak fél éve játszom. Én meg már 3 éve. Fogd a pofám. Nem fogom be a pofám. Milyen mérgesen elkezdi mondani fogba a pofám. Micsoda, igen. Fogba a pofád. De miért? Mert kapsz két pofon. Bazd, fogd ágyat craftolni. Nem tudom. Akkor dobjunk egy ágyat, nem bonyolultól. Nem dobok, mert az a csúnya dolog. Ja, létszer. Ne. Én nem is mondom neked a pofád, meg te hibrid meg ilyeneket. Ezért most Dobjál megöllek. levelet, léci, dobjál le. Nem. De nem áll! Sajnálom. Jól van, Attila. Attila, lecsókolom a lábadat. Ne légy szemét. Ágyam. Nem kellett volna meg, csak ezek itt egyedül. Habár! Ki tudja? De ne buzulj! Bazeg! Mondj, ide jön a Réka, ugye? Nem, most már hagyjad. Hogy baszódnál meg, ez nem kórház lesz. De ne szarakodj, te kis ribanc! Ennyi ágy van nálam. Kicsit sok, Anyád! kicsit sok az ágy. Hogy nem lehet kapat? Mi? Anyád! Mennyi ágy van ma az eszköztáron? Ezt nem lehet valahogy eltüntetni? De. Attila, de csinálj egy mély lyukat, légy szíves. Oda lesz a kuka. Oké, lávát rakjak az aljába. Ja, rakhatsz. Most repülj onnan ki, mert bedobálok mindenféle szart. Főleg ágyakat. Láva? Hú, az komoly. Véletlenül beleesnél. De nem akarok. Az mellékes. Takarodj innen, te. Most építsd magamra.
Dehogy! Bazeg, ezektől az ágyaktól meg kell szabadulnom. Itt dobál. Ha valaki, akkor járjon utána. Utána jársz. Inkább nem. Mi a fasz? Na, így már jobban néz ki. Mi? Fasz! Írta a költő. Egy ágyat azt hiszem megtartok tartalékgyanánt. Kicsit fagy a szerver. Nem, nekem nem fagy, pedig egy csomó videót töltök fel a YouTube-ra. Akkor csak nálam fagy. Te buta vagy! Lehet. Te buta vagy! Adjál falevelet. Építek, vagy nem, inkább csemetéket adjál. Hallod, vagy csemetét, légy szíves. Tessék. Elég lesz, köszi. Elég, köszi. Meg virágot és cserepet is légy szíves. Kicsit kidekorálom a házam. Na itt a cserép. Kertészkedünk egyet, elég lesz, kösz. Meg izét kéne még. Liánt, vagy mi az a kúszószar. Várjál, még dobálok cuccokat, amik kellhetnek. Ami szép dísz. De Liánt! Liánt, légy szíves, kérlek. Bazeg, megtelt az egész. Na, mindjárt egy... Nem ugranál bele? Közdek. Kicsit meleged lenne. Hülye, homorult. Milyen költői vagy? Hamborult. Nyomorult.